ha karácsony, akkor betlehemezés. Mi is betlehemezünk itt a stúdióban a Virtus Kamara Tánc Együttessel. Betlehem városában, karácsony éjféltájban, megszületett Jézus barmoknak jászjában. Mellette Mária, a szenvedő anya, mellette Mária, a szenvedő anya. Még a rossz emberek is avval fenyegették, kis Jézus megszületik, keresztfára feszítik. A Virtus Kamaratánc Együttest láthatták tehát, és szerintem látszódott, és nem árulok el vele titkot, hogy ez egy korábban rögzített anyag volt, viszont most már élőben köszöntöm itt a stúdióban Abunovics Milánt, a Virtus Kamaratánc Együttest művészeti vezetőjét. Jó estét, Milán, üdvözöllek, illetve Fótos Ágnes, a Kamara Együttes egyik táncosát. Sziasztok! Jó estét, szia! Mit kell tudnunk erről a betlehemesről? Először induljunk el a gyökerektől, mert ugye tudjuk, hogy a betlehemezés az úgy szokás, de miért kell ezt, és miért jó ez, hogyha a táncegyüttesek, a néptáncegyüttesek őrzik ezt a szokást, és bemutatják? Igen, tehát egy az, ahogy említetted is, ugye a hagyományőrzés céljából nagyon-nagyon fontos szerepe van, főleg, hogy ugye közeleg a karácsony, és mi egy picit megbolondítottuk, tehát nem a hagyományos betlehemezés, ahol ugye jelen van az öreg, a hoppista, az angyal, és ugye a lelkes tömeg, aki szeretettel várják őket, és akkor ezeket a betlehemi szokásokat előadják, hanem mi a Dűvő Együttesnek a Karácsonyi Kántálás című
muzsikájára készítettünk egy betlemes, tehát egy szent képet igyekeztünk beállítani, tehát Mária, József, angyalok és természetesen a tiszteletüket tevő táncosok jönnek be, lerólják tiszteletüket a születendő, azaz már a megszületett kis Jézusnak, és ezt egy marossárpataki anyagból állítottuk össze, tehát Székelyföld, ugyancsak Magyarország, és egy nagyon-nagyon szép meghitt együttes ereje van ennek az egésznek, legalábbis mi úgy gondoljuk, hogy szépen sikerül. Bízunk benne, hogy a nézők is így gondolják. Áruljunk el egy-két műhely titkot, Ági, hogy készül egy ilyen koreográfia, ugye Minember említette, hogy először volt a zene, és utána jött rá a táncanyag és a koreográfia. Műhelyben belül, hogy néz ki egy ilyen? Amikor elkezdődik a koreografálás, én onnantól kezdve tudom, hogy hogy alakul. Ilyenkor általában a Milán fejében már létezik valamilyen kép az egész műről, ami utána elkészül, és általában a zenével kezdődik, én azt gondolom, tehát a zene az mindig megvan, hogy mi az, amire koreografál, és azután általában képeket állítunk be, színpadképeket, ezzel indul a legtöbb koreográfiánk, valamilyen állóképpel, és ebből indul utána a folyamatok, a mozgások kialakítása. Igazából nagyon sokszor az történik, hogy ott a próbán vannak olyan ötletek, amikor ott vagyunk mindannyian, és hát szinte azt mondhatnám, hogy együtt alakítjuk ki az egész koreográfiát. Együtt, a táncosokkal együtt, igen, tehát sokszor olyankor támadnak a ötletei Milánnak, és akkor aztán van, hogy az egész átalakul teljesen ahhoz képest, ami előtte készült, vagy ami előtte lett volna, amit kitalált, van, hogy ez teljesen átalakul ott a próbán, mert mások az energiák, máshogy mutat jól a színpadon, mint ahogy azt először elképzelte. Én úgy gondolom, hogy ez így jó, hogy így együtt az együttes együtt dolgozik egy-egy új anyagon. Kanyarodjunk vissza nem a betlehemezéshez, hanem a hagyományőrzéshez. Én tudom a választ a kérdésemre, de nem biztos, hogy mindenki úgy áll hozzá, ahogy mi táncosok hozzáállunk, hiszen én is az voltam jó sokáig néptáncosként, aki a hagyományőrzéssel foglalkozik. Egy-egy kiemelt ünnep, ami a néphagyományban kiemelt ünnep, mennyivel éli meg egy táncos másképp az ünnepet, mint mondjuk az utca embere? Igazából mi úgy gondoljuk, hogy tehát ugye hogy erre tettük fel sokan az életünket, egy jó magam is 6 éves koromtól már táncolok, és ebben benne vagyok. Számomra nagyon-nagyon fontos a karácsony és a hozzátartozó szokások, akár a betlehemes, vagy ugye péntek 13, ugye a lucázás napja. Számomra nagyon fontos, és igyekszünk megeleveníteni, viszont ezáltal, hogy mi elkészítjük ezeket a kedves kis, hogy mondjam, ajándékokat a fa alá, tehát mint mondjuk ez a betlehemes is egy pici gyöngyszem, de ezzel próbáljuk meg a úgymond utcaemberét becsalogatni a művelődési házakba, a művelődési központokba, hogy ezáltal ők is részesei legyenek mind a hagyománynak, és mind annak, hogy közelebb kerüljenek ugye a karácsonyvárásnak. Tehát így próbálunk tolmácsolni a úgymond utcaemberek. Fogékonyak erre a hívószóra az utcaemberei? Én úgy gondolom, hogy igen, tehát hála Istennek most már egyre több idézőjelben fiatalabb ember is úgy gondolja, hogy nagyon fontos az, mert hiszen egyedülálló kultúránk van, hogy odafigyeljenek rá, ápolják és eljárjanak. Tehát hogyha még egy hónapban vagy két hónapban egyszer is eljönnek és megnézik és tiszteletüket teszik, nem csak ugye akár a Virtus Kamara Tánc Együttest említeném, hanem akár a környező együtteseket, vagy ugye Budapesten, vagy ugye az ország szerte, bárhol van olyan megmozdulás, és igen, az utca embere is bemegy és megnézi, és fontosnak tartja. Aki meg nem, annak üzenem, hogy nagyon-nagyon-nagyon kemény dolgokról marad le, amik fontosak egy ember számára, tehát jöjjenek. Nyilván mi erről az oldalról egy picit máshogy látjuk, és egy picit hazabeszélünk, és nem tudunk teljesen objektíven nyilatkozni erről a dologról, de én azt gondolom, hogy ez tényleg nagyon fontos. Tehát kívülállóként is, akármelyik oldalán állsz a barikádnak, úgymond mindenképpen fontos a hagyományőrzés ilyenkor karácsony környékén, meg főleg. Mikor lehet legközelebb találkozni a Virtussal? Hol lehet titeket megtalálni, hol lehet titeket látni, akár betlehemezés közben? Kihez intézzem a kérdést?
mondod? Milán az illetékes, én még nem tudom a jövő évi programot. Igen, az az igazság, hogy ezzel a parányi pici kis bemutatkozóval itt nálatok a Gyöngyösi Televízióban zárjuk az évet. Tehát ma az együttesre egy nagyon kellemes karácsonyi parti buli vár. De egyébként most vagyunk túl egy nagyobb meneten, tehát december 15-én voltunk Felvidéken, Tornalján, a mesedarabunkkal hatalmas sikert aratott, hála Istennek. December 18-án, az egy szerdán voltunk fent a Marcibányi Téri Művelődési Központban, egy kétfél idős műsorral, első a mesedarab volt, a második pedig a dühőzenekarral csináltunk egy gyönyörű szép folklórműsort, aminek a betlehemes volt a zárószáma, tehát ezzel üzembe a karácsonynak, és most elmegy pihenni az együttes, és 2014 második hetén elkezdjük bőzerővel a munkát, és olyan lehetőségeink támadtak, hála Istennek, mint megmutatkozás a Hagyományok Házában, a Millenáris Központban, tehát hála Istennek egyre jobban azt mondhatom nyugodt szíve, hogy technikailag fejlődik az együttes, lassan kinövi önmagát, és ezáltal mindig számíthatunk olyan felkérésekre, amik úgymond az országban nívós helyszínek számítanak, mint például egy Millenáris Központ, vagy egy Hagyományok Háza, de külföld is tervben van, szóval rengeteg minden, új bemutatók, új mesedarab, új táncszínházi művek, tehát azon kívül pedig ugye fut végül is a repertoárunkon az Életfa című táncjáték, plusz ugye a mesedarabunk az Egyszer volt, hol nem volt, és hát a folklort azt mindig éppen az adott megrendelésre tesszük össze, ki milyen táncokból szeretné látni a műsor. Csupa-csupa-csupa jó hír, én azt gondolom a Virtus házatáján legyen ilyen, illetve ne ilyen, hanem olyan a 2014-es életek, amilyennek szeretnétek. Köszönjük szépen. Nagyon szépen köszönjük, és kellemes karácsonyt a kedves nézőknek, és minden jót, sziasztok!